Ölelek mindenkit, aki idejött, a testvéremet is, Renit is. Köszönöm, hogy támogattok. Azért is fontos ez, mert tehetségutakról beszélünk, és igazából viccet csinálnék az életemből, hiszen ki az, aki beszél az életéről még életében, de itt azt mondanám, hogy a legfontosabb az, hogy sokan támogattak itt például, és akiket köszöntöttem szeretettel, és akkor, hogy a kínos csendet áthidaljam, egyből rámennék a kis prezentációra, ami az én életemről szól. A kezdetekről Gödöllőn nőttem fel, mégpedig a Mária Besnyői részen, és ott cigányok laktak általában, nekünk is minden szomszédunk cigány volt. Én imádtam cigánynak lenni, megtiszteltetés meg szuper dolog. Én azt hittem, hogy az egész világ cigány. Nekem tök új volt, hogy vannak, akik nem akarnak cigányok lenni, de nagyon jól emlékszem, hogy avval indultam útnak a gimnáziumban, hogy anya elé álltam, és azt mondtam, hogy van egy hatalmas problémám, hogy én tanultam az iskolában, hogy nagyon sokféle ember van, sokféle vallású és hitű, és hogy én ezeket mindegy szeretném megismerni. És akkor az anyukám nagyon féltett, hogy mi lesz, hogy egy nem cigány közösségbe, és hogy ott bántani fognak, és hogy előítéletek lesznek, meg rasszizmus, meg hogy miért nem vagyok én jó a saját családomban, hiszen ott szeretnek és tisztelnek és elfogadnak. És mondtam, hogy én jó vagyok a saját családomban, én tökéletesen érzem magam, de tudnom kellett, hogy mi van még. Na, hát ez a lány vagyok én itt, akit láttok itt középen. Szerintem elég ambiciózus. Tehát ilyen voltam. Tehát, hogy így karakterre is. Hogy elértem, amit akarok, és abból nem engedtem. És ebben az iskolában tanultam, ahol ez egy patinás gimnázium egyébként a Aszódon, és az első kérdés az első nap az volt, amikor bementem, hogy álljon fel, aki cigány. És akkor életemben először az a fejembe ötlött, hogy talán nem is annyira pozitív dolog azt, hogy cigány vagyok. És akkor én természetesen felálltam, nem is volt a fejemben más, hogy ne álljak fel, vagy eltitkoljam, és akkor filccel oda tették a nevem mellé, hogy C, és akkor mindenki tudta, hogy cigány. És akkor innentől kezdve egészen nehéz és nagyon magányos életszakasz következett, mert a nem cigányok folyton azt mondták, hogy én egy büdös cigány vagyok, és tényleg nagyon szegény, nagyon ágról szakadt, vékony kis lány voltam, és a cigányoknak meg tök fura volt, és tökre kiutasítóan néztek rám, hogy hát, hogyha én a nem cigányoknál, a gádzsoknál érzem jól magam, akkor menjek oda. És akkor így valahol nem találtam a helyemet, ezért is mentem teológiára, ami azt reméltem tőle, hogy megmutatja, hogyan látom rendszerben az életet, mert nem tudtam még, hogy mi akarok lenni, de azt mindenképpen tudtam, hogy segíteni szeretnék másokon, hogy szeretném megmutatni másoknak is, hogy a világ sokszínű, és hogy ez tök jó, és hogy ebben a világban van helyünk bármit megcsinálni. És én azt hiszem, hogy az én életutamban a sikerfaktor az abszolút azt jelentette, hogy megláttam, hogy abban vagyok különleges, hogy elhiszem, hogy ugyanolyan vagyok, mint a másik ember. Legyen a sárga bőrű, fekete bőrű, barna bőrű, vagy hófehér, ugyanarra képes vagyok, amit a mellettem lévő képes megcsinálni. És mivel elhittem azt, hogy a többiek különlegesek, én is különlegessé váltam. Úgyhogy ez is a programomnak az alapja. Lapozok egyet, és akkor teológiával kezdtem, majd újságírással, szerkesztéssel és rendezéssel folytattam. Beleestem ezekbe a szerepekbe igazából, nem kerestem, hanem kerestek újságírót, én meg munkát. És akkor így első látásra, meg első hallásra, első ízlelésre szerelem volt ez, és akkor biztos voltam benne, hogy ezt a szakmát meg is akarom tanulni, nem csak gyakorolni, és így tényleg valóban profi újságíró lettem, és szerkesztettem anyagokat, videóanyagokat, általában a kultúráról és az egészségügyről, és akkor lassan, ahogy férjhez mentem közben, született 2 gyerekem. És azt láttam, hogy az egészségügyben hatalmas az elutasítottság, és hogy nem kapok választ a kérdéseimre, mert egyszerűen csak azt mondják, hogy jó, ez a cigánylánynak eléged minek tudni, meg betettek engem is a cégkorterembe, attól függetlenül, hogy nekem fizetett orvosom volt, úgy gondolták, hogy mivel én cigány vagyok, menjek a fajtámhoz.
amivel nem volt egyébként bajom, de azzal már igen, hogy a nem cigány barátommal együtt akartunk lenni egy szobába, hiszen együtt szültünk, de ő nem jöhetett hozzánk, és én nem mehettem hozzá. És akkor el is dőlt bennem, hogy elmegyek az egyetemre, és mindent, amit eltiltottak tőlem, vagy eltitkoltak, azt megtanulom, és továbbadom a cigány társaimnak. Így lettem szülésznő, és mikor már az iskolapadban ültem, harmadik évesen, a Semmelweis Egyetemen, akkor gondoltam, hogy láttam már az egészségügyben, hogy mik a nagyon nagy problémák. Láttam, hogy kommunikációs gátak vannak, félelem van egymás felé, hogy igazából nem is értjük meg egymás cselekedeteinek a miértjét. A nem cigányok, főleg az orvosok, akikkel találkozunk, nem értik, hogy miért hangosak a cigányok, vagy miért fontos nekik a gyász, mint rítus, miért örülnek annyian egy gyerek születésénél, még a 7. gyereknél is, vagy miért félnek annyira az orvos személyétől, vagy a vizsgálatoktól, és miért nem engedik el maguk mellől a családtagot. És akkor én erre azt hiszem, hogy tudtam a választ, hiszen én is ebben nőttem fel, és ugye míg éjszaka azt szoktam mondani, hogy mások táncolni, mulatni, meg élni mentek, addig én olvastam magyarul, meg angolul, meg mindenhogy, hogy felkutassam, hogy mik ezeknek a hagyományoknak a gyökerei, és azt, hogy kommunikációs eszközökkel hogyan tudok operálni. És bementem az egyetem rektorához, és mondtam, hogy hát én szerintem tudnék segíteni, ha adna nekem egy katedrát, hogy tanítsak. És ekkor mondta, hogy írjam meg a programomat, ez lett az interkulturális kommunikáció tantervnek a vázlata, és gyakorlatilag onnantól kezdve, mert több mint 10 éve van, elkezdtem tanítani az egyetemen, a Semmelweis Egyetemen, és még sok más egyetemen, akik meghívtak, aztán tréningeket felnőtteknek, azt a mai napig is, és aztán jött a kedvencem is, amiről majd picit később, mert látom, hogy későbbiek a diák, mert hogy miközben én itt elkezdtem tanítani, és szerelmes lettem abba, hogy megtanuljunk egymásról sok mindent, és elkezdődött bennem az interkulturális kommunikáció felé az érdeklődés, elmentem az eltére mesterképzésre, és antropológus lettem, kulturális antropológus. Ez minden forrás, ami belőlem fakadt, ott lett teljessé, ott tágult ki, hiszen pont arra tanít meg a kulturális antropológia, hogy miért értékes a másság, miért jó elfogadni, megismerni a másikat. És közben megíródott a Váratlanul című könyvem, ami egy roma nőnek a identitásválságáról szól, egy szerelmes történetben, és néhány évvel később megjelent az Amit a nő kíván, ami egy sokkal merészebb, 16 sztoriból álló történet, amiből lett egy hatalmas, egy nagyobb kiállítás is itt középen látjátok, az a gyönyörű grafikák készültek hozzá, performanszok, színházi előadások, a Nő ezer arcáról egy képkiállás, úgyhogy táncos jelenetek, jazzbalettal, egy csomó ember így megihletődött általa, és nagyon örülök neki, hogy a második könyvemben már meg tudtam szólítani romát is, nem romát is, minden nőnek a belső szobájának a titkairól szólt, közben pedig nagyon éles témákat is érintett, mint például a bántalmazás, vagy a igazság és a hazugság közötti különbség, vagy ki a bűnös és ki a büntetett, tehát hogy ilyen súlyos társadalmi kérdéseket vetett fel, és miközben elkezdtem tanítani, itt látjátok, hogy tényleg voltam kórházban, és nem csak felöltöztem ilyen ruhában, ott töltöttem az éjszakáimat, és nagyon sok vért töröltem fel, gyakornokként. Közben írtam a blogjaimat, ez egy nagyon hálás szerep volt, hiszen azért kaptam a fizetésem, hogy megosztam a tapasztalataimat az egészségügyi téren, és az oktatási szférában is, és ezt imádtam, hogy oktathatok, és közben megírhatom, és ezért még fizetnek is, és ezt sokan olvasták, egyébként sok egyetemen ajánlott, vagy kötelező irodalom is volt, hogy olvassanak bele, mert tényleg nagyon gyakorlatiasak voltak ezek a blogok, úgyhogy imádtam, és nagyon örülök, hogy akkor, amikor ezt csináltam, akkor tudtam is, hogy az életem egy ragyogó korszakát élem éppen meg. Ahogyan jött a következő, ezek a blogok, amit tudtok is olvasni, ez a socinet.hu-n, itt van itt az jobb felső sarok, vagy bal felső sarokban nektek olvasható, hogy Sosi, de socinet.hu és a Fehér ruhás Isten leszek címmel egy csomó
cikket tudtok listázni. Ha van kedvetek, akkor nézzetek bele, meg ott a Nótári Ilona blogja, ahol pedig az oktatásról láthattok cikkeket. Szerintem érdemes mindenkinek, aki emberekkel foglalkozik, beleolvasni abba, hogy milyen problémák, vagy milyen kommunikációs konfliktusok kerekedhetnek kulturális eltérések kapcsán. De itt a legkedvesebb kedvencem, amit beszeretnék mutatni nektek, ez a Tudatos Életre Nevelés program. Képek az életemből, tehát azt szerettem volna megmutatni ebben a képpel, hogy nagyon-nagyon sok helyen jártam emberek között, fiatalok között, romák és nem romák között. Tényleg azt hiszem, hogy megvalósult az álmom egy nagy része, hogy a világ számos pontján és számtalan pontján járhattam, mint a United, ahogy látjátok ott hátul, de ez például az egyik kép a Salzburgban történt, de Amerikában is, meg Spanyolországban is jártam, tanultam sokat, és osztottam meg a tudást sok emberrel, és azt kell mondanom, hogy imádom a gyerekeket, azt mondom mindig, hogy én vagyok a hívő ember az életükben, mert én hiszek bennük. A programom is erre épült, hogy merj álmodni, így magadban, és fogadd el, hogy ami vagy az érték, a kulturális különbözőségeket is elfogadjuk, és nem azt mondjuk, hogy ezt vesd el, majd én megmondom a tutit, hanem azt mondom, hogy úgy vagy jó, ahogy vagy, hozd be a csoportba, ami vagy, és dolgozzunk azzal, hogy mik a te lehetőségeid. Ezt a mai napig is csinálom, további képeket mutatok a munkámról, imádom, hogy ölelni mindig lehet az órán, hogy szeretni mindig lehet, imádom, hogy teret adunk annak, hogy megmutassák, hogy mit tudnak, bárhogyan. Tehát nagyon sokan zenét írtak, meg verseket, meg rajzoltak, tehát hogy minden kreativitásnak helyet és időt és teret adunk, és ebben nagyon szeretek társ lenni. Ez egy hosszú távú folyamat közöttünk, hogyha elkezdődik iskolákban vagy iskolán túl, akkor több alkalmon keresztül próbáljuk kihozni egymásból a legtöbbet. És örülök, és büszke vagyok arra, hogy közülük már sokan tovább tanultak, és rám úgy emlékeznek, mint az első csírára, ami erőt adott nekik, hogy elinduljanak, és ez boldogság. Hát én öregszem, azért van ez, hogy így emlékeznek rám, ők meg nőnek fel, és örülök, hogy az életükben maradok meg, és így lettem gender kutató, ami nem annyira trendi most Magyarországon, de én azt gondolom, hogy iszonyatosan fontos, hogy tudjuk azt, hogy a nőknek mi a szerepe a társadalomban, mi a szerepe a közösségeikben. Én az zárt közösségekben, roma közösségekben nézem a nők szerepét, hogyha megváltozik egy nőnek az identitása, vagy kitágul a szerepvállalása, például civil szerepeket is vállal a háztartásbeli feleség keretein túl, az hogyan hat a közösségre, és a közösség megváltozása hogyan hat a társadalomra. Ez egy nagyon összetett dolog, de szerintem nagyon fontos meglátnunk, hogy milyen folyamat zajlik, és hogy tudjuk-e azt segíteni bárhogyan, vagy hátráltatni, és hiszem, hogy az identitás átadásában kulcsfontosságú szerepe van a nőknek, hiszen mi tanítjuk a gyerekeinket beszélni, írni, olvasni, táncolni, a zenét hallgatni, a hagyományainkat adjuk át, mi a tilos, mi a szabad, mi a nőies, mi a férfias, mik ezek a határvonalak. Úgyhogy szerintem a nő szerepe nagyon fontos, én ennél a témánál maradtam, és így lettem doktorandusz hallgató. Egyébként meg nagyon nagy örömmel jelenthetem be, hogy sikerült befejeznem az évemet, nagyon büszke vagyok rá, hogy a barátaim támogatásával, és két nagylányom támogatásával, akik már 18 és 16 évesek, a munka mellett sikerült elvégeznem az első évet, bízom benne, hogy a következők is sikerülni fognak, Isten kegyelme. Köszönjük az előadást. Érkezett egy-két kérdés, én fel is teszem ezeket, tolmácsolom. Az egyik az, hogy ennyi mindennel foglalkozol, hogy mi motivált erre, hogy ennyire sokszínű, szerteágazó legyen az érdeklődésed? Én mindig azt mondtam, hogy meglátom a szükséget, odaállok és befoltozom, mint egy ilyen üstfoltozó. Hogy ennyi mindent csinálok, annak egyetlen egy oka volt, hogy láttam, hogy van szükség erre a dologra. Például az egyetemeken nem tanítottak interkulturális kommunikációt, csak romológiát. És láttam, hogy a romológia nem tud úgy segíteni, mint gyakorlati tudás, hiszen a legtöbb helyen csak frontálisan oktatják. Ezért kitaláltam, hogy az interkulturális kommunikáció keretében lehetne helyzetgyakorlatokkal segíteni az orvosok munkáját. A Tudatos Életre Nevelés program meg nem volt, de láttam Amerikában a Harlemi projektet, meg láttam San Franciscóban
a KIP módszert, aztán Magyarországon is Helyőkeresztúron, és azt gondoltam, hogy ez tök jó, vegyük bele a kulturális részt is, és akkor segítsünk így a romáknak, vagy a hátrányos helyzetű gyerekeknek is, legyen az bármilyen nemzetiségű. Így alakult meg ez. Az újságírás is ugyanígy történt. Egyedül egy dolog van, ami szükség nélkül is jön, és nem múlik el, az pedig az írás, a szerelem. Nagyon szépen köszönöm. Illetve még egy kérdés, hogy ami a jövővel kapcsolatos, hogy mondjuk 5 év múlva hol látod magad, mit szeretnél még elérni? Isten kegyelmével szeretném befejezni a doktorit, azért ahhoz hajtanom kell, de ez azt is jelenti, hogy külföldön kell majd tanítanom, és konferenciákon részt vennem. Én ezt szeretném is megcsinálni, úgyhogy, és most egyébként egy nevelőotthonban gyerekeket tanítok, és vigyázok rá, és nevelem őket, amit nagyon szeretek. 5 év múlva szeretnék a katedra mellett maradni, és kutatóként, egyetemi oktatóként lépni. Egyébként meg gyerekeknek fogok segíteni egész életemben. Ugyanúgy, ahogy anyám mindig, nem mi 7-en voltunk testvérek, de mindig jött hozzánk 1-2-3 ember, akit anyám etetett és itatott, úgy is nevezték anyámat, hogy anya. Én meg mindig mondtam anyának, miért hagyod, hogy azt mondják, hogy anya? Nők, nem a te gyerekeid, mi vagyunk a gyerekeid. És hogy fel voltam, hát anya meg nem értette, mindig azt mondta, hogy lányom, hát nincsen nekik senkiük, hadd szeressem. Hát most én ugyanezt csinálom egyébként, tehát hogy anyátlan és apátlan gyerekeket karolok fel, és leszek egy picit az anyukájuk. Úgyhogy akarva akaratlanul öröklődött a segítés, és ebben egyébként a testvéreim is élen járnak. Büszke vagyok rá. Hát nagyon szépen köszönöm, köszönjük mindannyiunk nevében ezt a nagyon érdekes és nagyon lélekgazdag előadást, bemutatót, életművet.